Szavasz! Győzzön a jobb! Sziasztok! Folytatódik a Gasztro Kalandok 4x4 keréken sorozat, és most egy olyan reggelit szeretnék megmutatni, amit bárki el tud készíteni. Tojás kell hozzá, békön, sajt, és igazából az állaga lesz olyan, ami nem mindennapi. Ugyanis a tojást sokan sokféleképpen szeretik. Tehát valaki keményebben, valaki lágyabban, de mutatok egy olyat, aminél, hát hogy mondjam, ez az állag tökéletes lesz. Először is ugye kell hozzá egy kis bacon, méghozzá egy ilyen húsosabb verzió, amit egy forró serpenyőben csíkokra vagy kockára vágva először kipirítok. A bacon mennyisége természetesen attól is függ, hogy kinek készül ez a reggeli. Most egy olyan srácnak készítem, aki egyébként nagyon ízesen eszik és nagyon jó szerel. És hát nagyon jó étvágya is van, úgyhogy meg jó magam is szeretem a bacont, úgyhogy ezzel megturbózzuk rögtön már az elejét. Mivel nagy a szél, most ezt a kis gázlángot használom, és ezzel először is ugye a serpenyőben, tehát megpirítom a szalonnát. Le is fedem, hogy a pirulás minél gyorsabban végbe menjen, és ne szaladjon ki a szalonna. Amíg pirul, addig vágok egy kis hagymát, hiszen azért a hagyma is kell hozzá. Ha megvan a hagyma, körülbelül ennyi idő alatt ki is pirul a szalonna. Oj, de szép! Hát nézzétek meg ezt a gyönyörűséget. Ott pirul a zsír, ennél ízfokozóbb látvány nincsen. Pláne, hogyha természetben vagyunk, ugye? Már csupán így meg tudnám enni kenyérrel, vagy kenyér nélkül. Jó, de ugye ne felejtsük el, hogy rántottáról van szó, vagy omlettről. Hát a kettő között az átmenet, bár tejszínt nem fogok használni, mehet rá a hagyma. Ez egy olyan jó kiadós reggeli, egyébként jó így buli után, másnaposságra például kitűnő, ugye? Magas zsírtartalma miatt. Jó, ezzel is tovább pirítjuk, és akkor most jön a lényeg. Vesszük a tojásokat, beleütjük egy tálba. Jó, eddig mindenki meg tudja csinálni. Így. Hát, hogy mondjam, hányat használok? 4 tojást fogok használni, 4 darabot. Így. Jöhet egy kis só. Ment bele szépen, de ez gyengébb egyébként. Mindegyik só ugye másként sóz. Fogjuk és kilaposítjuk. Azért milyen jó, hogy mindig van nálam habverő. Még terepen is. De hát ezért jött létre ez az autó. Jó? Na szóval. Hú, de jó illata van. Gyerekek. Isteni. Oké. A lényeg, hogy tényleg jó habos legyen a tojás, ez is hozzájárul a sikerhez. Jó. És akkor nézzük a hagymát. Ez az nagyon jó. Leveteresztett, de még nem pirul teljesen meg. Na, ilyenkor fogjuk, és elzárjuk alatt a lángot. Pang. Most, amikor elzártuk a lángot, akkor adjuk hozzá a tojást. Így. Nem mozgatjuk meg, hanem közvetlenül ezt követően ráteszem a sajtot, amit kockára vágtam. Így. És mondom, nagyon fontos szabály, hogy ne menjen már alatta a láng, hanem a lábos, vagy az edény, vagy a serpenyő maradék hőjét használva lesz a tojás krémes. Tehát se nem lágy, se nem kemény. Jó, megszórjuk sajttal is. Na és akkor, ami jön most még a kedvencem, egy kis chili. Ez megbolondítja. Ez az. Így. És akkor a következő technika. Vesszük, és egyszer átkeverjük. Még semmi nem fog vele történni. Így. De már kezd az alja egy picit megszilárdulni. Most az a lényeg, hogy hozzá tudjuk keverni a sajtot, és a sajt egyszerre olvadjon el, úgy, hogy a tojás meg ne följön keményre. Hát most elég világos voltam-e, de ez a lényege, ugyanis a sajt összekeveredik a tojással, és együtt lesznek ilyen folyósak és lágyak, és ennek így a legfinomabb íze van. Bárki elkészíti reggelire, bárkinek, hát az a tenyerén fogja hordozni a készítőjét. Már aki megeszi. Nézzétek, elkeverem, így. Most visszateszem rá a fedőt.
Hogyha esetleg nem ilyen vastag perümű lábos használtok, akkor lehet, hogy még egy picit alá kell gyújtani. Utána megint zárjátok el. Az a lényeg, hogy most körülbelül egy olyan jó 5-10 percet kell várni ahhoz, hogy megfelelő krémessége meglegyen. Na de, amíg készül, vagy amíg állunk, addig jöhet egy kis paradicsom, ugyanis ezt a végére szánom a tetejébe. Egy kis koktél, vagy nem koktél, amik jó drága már, de ez a pár darab, ez legalább egy picit édes, úgyhogy teszek bele ezt is. Az a lényeg, hogy kis kockára kell vágni, ez az. És addig pont elkészül a tojás is. Na, hogyha visszanéztek, úgyhogy visszanézünk, akkor mutatom, hogy ilyen rövid idő elteltével is, hoppá, azaz, nézzétek meg az állagát. Itt most kezd a sajt már nyúlni, illetve krémesedik. Lényeg, hogy mindjárt elkészül, úgyhogy most megint egy kis kavarás, azért, hogy a sajt el tudjon benne olvadni. Megint visszatesszük. Hoppá, ezt látjátok, hogy nyúlik? Telefonálni lehet már vele. Ez az. Így. Még egy kis idő, megint egy kis paradicsom. Jó. Közben a csilivel is ugye összekeveredik. És igazából ez a pár dolog már elég a boldogsághoz. Pláne akkor, hogyha jó éhes az ember. Na, vissza a tojáshoz. Ó, igen. Na tehát. Itt az az állag. Most van kész. Le is veszem. És még egy utolsó átkeverés. Nézzétek. Ez az. Wow. Ho-ho. Valaki jön. Halljátok ezt a hangot? Hát a hangjából ítélve, ez Pisti lesz. Ó, hát nem csak a kocsi nagy, ő maga is. Aztán. Szép szabályosan parkol egyébként, az a jó kocsiban nem lehet rátenni kenyérbilincset, illetve kerékbilincset. Szevasz Pisti! Hát hello! Sziasztok! Na hát, örülök, hogy benéztél, azért figyelj! Ha megkérhetlek arra, hogy leteszteld egyébként ezt a kis omlett és a rántottak közötti krémes tojásételt, benne vagy ebbe? Benne. Benne, jó. Pisti egyébként világhírű egyedi autóépítő, mint ahogy a saját gépjárműve is mutatja, azért na, van egy-két jó ötlete. Na, de én nem akarom húzni az időt, és csak, hát gondoltam, hogy ezt én is eszek belőle, de inkább nem akarok itt vitát, és akkor inkább megtalálom neked így az egészet, bár ez lehet, hogy félfogadra sem elég, de tesztelésre mindenféleképpen. Nem tudom, te hogy szereted Pista tojást, hogy keményebben, lágyabban, mi a te ideális tojásételet? Finoman. Ezzel lehet, hogy nem lesz gond. Még egy kicsi kis paradicsomot teszek így a tetejére. Igen. Minden részlet. Van benne egy kis bacon, jó, egy kis hagyma, és hát akkor így egy kanál, és akkor így csak hogy egy kis kóstolót, hogy milyen. Nagyon finom. Ajánlatom ezt másnak is? Igen. Jó, akkor meggyőztelek róla. Jó, megnézhetem a verrálát is közben? Meg. Jó, hát kicsit azért átnézem Pisti autóját is. Sé, ez se semmi. Jó Isten, jó, tetszik a rács. Hogy így nyílik? Aha. Vagy merre? Aha, nagyon jó. Tehát egyébként, ha téged megkeresnek, akkor, és azt mondjuk, hogy hát figyelj, Pisti, kéne egy valami egyedi autó, akkor te így megálmodod és megtervezed? Megbeszéljük az igénylővel, és utána megépítjük. Aha. Nissan-t válasz? Mit lehet erre még tenni? Terepmintás gumit mindenképpen. Aha, ugye, hogy a gumi kéne rá, valami jó terep. Hát igen, nagyon nem tudott nagyon jól fordulni itt a sárba, akkor ez a gumi. Nálad milyen gumi van? Oh, aha, hát jó, hát ez azért, hát ez olyan bordázott, mint a sertésnek az oldala. Ez komoly. Tehát ez kimondottan terepgumi? Igen. Jó, hát nézzük milyen. Nézzük. Aha. Jó egyébként. Na csak finoman!